Azért is érdekes ez Magyarországon, mert talán ennyien magyarok még sose indultak. És ezért is izgalmas, hogy kinek sikerült a legtöbb pontot szereznie. Antonio Milton, Centeio Cruz. Eccolo! Tavaly Gáspár Krisztián szerezte meg ezt a díjat, aki szintén itt van velünk. És előtte háromszor a Szabia Pék, kérem szépen, Szabaci Szabocs, és most várjuk, hogy ki nyerte meg most ezt a versenyt. Ciao. Tavaly 45 országban voltak, ha jól emlékszem, úgyhogy jó hosszú a lista. Azad Kaja! Azad Kaja! Si continua, Sehi Chupir. Poi abbiamo Zabafi Zabolsk. Alexander Mimo. Abbiamo chiamato l'Ungheria, vediamo se arriva. András, jó hallottam, hogy kimondták a nevét? Nem hallottam, értettem magyarul. Szabadfi Szabolcs, kérem szépen. Szabikám egy pacsit. Gratula. És kérem szépen fel az első magyar helyezettünk. Szabadfi Szabolcs, Szabi a Bék, aki a legtöbb pontot szerezte a magyar versenyzők közül. És azért is nagyon értékes ez a díj. Mert amióta ez a verseny zajlik, most indult a legtöbb versenyző Magyarországról. Már háromszor megnyerte, most negyedszerre is. Ez nagyon nagy öröm nekünk. Hát négy számban indult, és ugye ennek a négy számnak a az eredménye. Prego. És nagyon szuper, nagyon örülünk. Gratula Szabi. Öröm és boldogság. Matea Barik. És nagyon szuperek vagyunk. Szóval minden országból összeadták a pontokat, és az országos győztes hirdetik ilyenkor, ki az adott országból a legtöbb pontot szerezte, és ez Szabadfi Szabolcsnak sikerült Magyarország versenyzői közül. UK, Diego Palladino! Úgyhogy ez óriási öröm. És boldogság. Edgar Tumbak Iskaya. Úgyhogy közel 30 versenyző volt Magyarországról. Salamu Ahmed. És a részleteket, hogy mennyi ponttal sikerült a legjobbnak lenni, az valószínűleg holnap a Campionato oldaláról meg lehet pontosan nézni, hogy melyik számban hagyadik helyezést érte el. Rengeteg munkája van Szabinak ebben. Grazie, Guatemala! Marco Bianchi! És azért ez egy nagy elismerés, amikor a munkádnak beérik a gyümölcse. Természetesen minden versenyző rengeteget készülhetett. Oscar Talone! Tehát itt nyilván apróságokon is múlik, hogy kinek sikerül a legtöbb pontot összeszedni. Itt is voltak nehézségek. Például a Senza Glutinénél, hogy egy teli lapátot raktak oda ki neki, nem sikerült rendesen leverni róla a lisztet alul, mint hogyha egy rácsos perforált lapát lett volna. Virágó
Patrizia e annunciamo anche il numero uno. Il numero uno della pizza classica 2023, campionato del mondo qua a Parma, più bello che c'è, è Giuseppe Criminisi.